Ez a projekt nagyjából tavaly december előtt indult. Magát a mappát a projektnek december 1-én hoztam létre, az már előbb elkezdtem videózni. Vettem 2 Nintendo DS Lite-ot. Azaz igazából 3, csak az egyik, az egy másik sztori lesz. Na most itt van ő, 7200 forintot fizettem érte. Ebben az a jó, hogy működik mind a 2 kijelző, viszont ez a hinge benne el van törve. Zsanér, nem tudom, hogy hívják magyarul. Itt ez a másik, ő benne 5400 forintért viszont a szalagkábele a felső kijelzőnek rossz, de ez a zsanér rész jó, úgyhogy ezt át kéne raknunk abba. Mindezt úgy, hogy teljesen szétszedjük a konzolt, megtisztítjuk, és az első napi rendi pont, hogy az akkumulátor fedőt leszedni, konkrétan feszegetnem kellett, mert annyira oda volt ragadva. Nem tudom, mivel öntötték le, ezt majd látni fogjátok így, ahogy megyünk. Ha úgy haladunk a szétszedéssel, hogy mint hogyha beleáztatták volna valamibe a konzolt, és csodával határos módon, itt lehet látni is a folyadékjelző kis ragasztón, hogy érte folyadék, de valahogy működik a konzol. Viszont lehet látni, hogy mindenhol ilyen volt a konzol, valami belefolyt, nem kicsit, rettenetesen tele van. Ezt most itt a szétszedés közben is mutatom, hogy ez a csavar, szerintem egy ilyen 10 percet szenvedtem vele kamerán kívül, ez jött ki belőle, ilyen kis fémreszelék, Isten tudja micsoda, ami belekövesedett már, nem fogta meg a csavarhúzó, meg a feje, ugyanis annyira tele volt, de aztán nagy nehezem kibányáztam. Jó kis kapirgálás, meg mi egymás után, de kijött. Aztán egyre jobban látszik majd, ahogy bontom szét, hogy mit is kapott a konzol. Vannak olyan részek, ahol szinte érintetlen persze, de már csak a ház oldalán lehet látni, hogy itt bizony gondok voltak. Elég régóta nálam vannak ezek a konzolok, ahogy azt említettem is az elején. Egyszerűen nem jutottam el odáig, hogy megcsináljam őket. De most végre kezdem utolérni magamat itt a projektekkel, és ez amúgy elég szórakoztató volt. Végre kicsikét kikapcsolóbb dolog, mint hajkurászni Macintosh alaplapon egy rövid zárlatot, vagy Isten tudja micsodát napokig. Ezt egy kicsikét jobban élveztem. Közben mutatom, hogy milyen állapotok uralkodnak itt. Viszont a belső folyadék matrica, nem tudom, hogy hívják ezt, ő nem kapott vizet, nem kapott folyadékot, úgyhogy legalább ennyivel előrébb vagyunk. Apró pici kábelek, a wifi antenna kábel és a mikrofon kábel, átbújtatni a kártya olvasó slot alatt. Ez egy jó kihívás. És ez a pici rész az, ami el szokott törni. Pontosabban a másik felének a tartója itt a háznál. Elég érdekesen találták ki, elég gyenge pontja a konzolnak amúgy. Ezt, ahogy észrevettem a hirdetések nagy részénél, 2 dolog szokott tönkre menni ezeken a DS Lite-okon, és mind a 2 kapcsolódik ehhez. Vagy a szalagkábele a felső kijelzőnek, vagy pedig maga ez a zsanér tartó rész a házon szimplán csak eltörik, ahogy sokat nyitogatjuk. Ugye itt azért kap egy kis feszültséget. Ami statikailag kap feszültséget, nem áramot. Na most azért döntöttem úgy, hogy inkább Frankenstein módra összeszerelek 2 konzolt és csinálok belőle egy működőt, mivel megnéztem az utángyártott kijelzőknek az árát AliExpressen mindenhol. Konkrétan 10 000 forint lenne, plusz posta, hogyha vennék egy kijelzőt. Csak a felső kijelzőt teszem hozzá, tehát nem az érintő paneles kijelzőt, hanem magát a felső kijelzőt szalagkábellel. 10 000 forint alsó hangon. Na most ezzel az a probléma, hogy a nem működő konzolt 5400 forintért vettem,
a másikat pedig 7-ért. Tehát nagyjából a cserekijelző áráért kaptam 2 amúgy működő konzolt. Úgyhogy nem teljesen értek egyet azzal, hogy az után gyártott kijelző kerül annyiba, mint 2 konzol. Na most itt ugye ez a működő kijelző. A másik szalagkábelhívás. Majd lehet, hogy megpróbálom megcsinálni, de ott kicsikét meg van törve, csak bizonyos pozícióban működik a felső kijelző. Na most ez egy kicsikét rosszabb állapotban van, mint gondoltam, de ez majd a végén látszódik is, hogy nem csak a házba folyt bele ez a lötty, hanem bizony a kijelzők mögött is ott van, de ezzel már nem akartam mit kezdeni, ez már a sajátossága lesz a konzolnak. Szépen óvatosan próbálom kiszedni a szalagkábelt, hogy nehogy úgy járjak, mint a másik konzolnak a tulajdonosa, hogy utána lesz egy halott konzolom, félig halott. Itt szépen össze kell tekerni, és úgy kell átbújtatni, hogy össze majd csavarva maga a kábel, és szépen óvatosan átbújtatni az egészet egyszerre. Itt ebben ez a kihívás. Ez még a könnyebbik szétszedni. Majd amikor össze kell rakni, főleg amikor át kell bújtatni a másik lázban, hogy ez a felső része, az alsóba visszabújtatni, az egy kicsikét nagyobb kihívás. Meg itt a pici apró kábeleket nehogy elszakítsuk közben. Íme. A felső rész is kapott rendesen, és ja. De legalább van egy rakat alkatrészünk, amit le lehet mosni, úgyhogy szépen össze is dobáltam mindent. És elvisszük, szépen áztatni egy kicsit. Lehet látni, hogy már ahogy vízbe ért, kezd kioldódni belőle ez a valami. Itt meg már szépen átsikáltam mindent, szét volt áztatva, utána még alkohollal is átpucoltam mindent. Azt hiszem, hogy egész jó lett. Ez viszont a felső része a másik konzolnak, amiben nincsen eltörve a váz. Itt mutatom összehasonlításképpen, hogy mi van eltörve. Most itt alul ezt a kis gyűrű részt kell nézni, hogy hol van az a rész, ami miatt az egészet szét kellett szednünk. Ezt kell ennek példájára megcsinálnunk. Minden vissza, hogy kerüljön bele. Remélhetőleg egyszerű lesz. Itt a kijelzőt már visszaraktam, a szalagkábelt. Persze nem csináltam róla felvételt, iszonyatos szenvedés volt visszatekerni és a helyére rakni, de itt már a helyén van. Azt még mutatom, hogy a gyűrűt visszarakjuk rá, ami szintén a helyén tartja magát ezt az egész kábelvonulatot. De igen, ez a része a DS szerelésnek, ami a legmacerásabb. És jön a kis gyűrű is rá. De azt hiszem, hogy elég jó gyakorlás volt ez. Úgyhogy ha a következőbe kéne szerelnem DS Lite-ot, akkor szerintem amennyit szívtam vele, most már csukott szemmel is menne. A másik, ami ki fog készíteni, de az sincs nagyon felvételen, ez a shoulder gomboknak a felrakása, ez az L és R gomb. Öcsém, abban a rugó. Szerintem ez a kiadás a DS-nek elég olcsóra sikerült. Viszont miatt összerakunk mindent, a csavaroknak az állapota ugye szintén kaptak folyadékot. Itt úgy döntöttem, hogy az összes csavar megy, és egy pár órát fürdik ecetben. Na most nagyon, nagyon jó lett a végeredmény, ezt mindjárt mutatom is, hogy áztak, aztán utána szépen átmostam mindent, hogy nehogy nagyon korrodálódjanak. Szépen meg lett szárítva az összes csavar. Egy pár órát áztak. És amúgy egész jók lettek. Mint hogyha
Mint hogyha csak használt csavarok lennének, de nem rozsdás, vagy elszíneződött, vagy tele van szutyokkal. Úgyhogy így már összemertem rakni a konzolt. Egész jól néznek ki így, hogy le lettek pucolva. Tényleg csak az egyetlen gond, hát engem annyira nem zavar, ad egyfajta sajátosságot, egy különlegességet a konzolnak, hogy befolyt a kijelző mögé is ez a lötty. De engem nem zavar, hogy foltos. És igen, ez az a pillanat, amit nem vártam. Ezt visszacsomagolni szépen. A szalagkábelt az alsó vázba és az alaplapba. Vagy hát labba. Itt is össze kell szépen tekerni, és úgy visszabújtatni, hogy nehogy megtörjük a kábelt, és miközben ugye forgatva van, ne feszüljön a kábel maga. Tehát eleve úgy kell visszarakni, hogy legyen benne egy pördület. Ezt mindjárt mutatom is, itt már, hogy sikerült visszaraknom. Tehát pont úgy kell rakni, hogy legyen benne egy pördület, tehát amikor kinyitjuk, ugye egyenesbe legyen a szalagkábel, és ne feszüljön. Na most ezt elég nehéz volt kivitelezni. Főleg utána itt az antenna kábelt és a mikrofon kábelt még átbújtatni fölötte. De erről nem csináltam felvételt. Ez itt egy nagyon finom kihívás volt. És persze mindvégig benned van az ideg, hogy úristen, mi vagy, ha most megtöröm a kábelt, az egész felesleges volt, és megy a kukába a projekt. Ja. Ezek a csatlakozóját ennek a szalagkábelnek olyan erősre csinálták, hogy alig lehet lezárni. A kábel finom hangolások miatt visszarakom a lapot. Persze ő se akart a helyére menni. Mindennek nagyon-nagyon pontos helye van, és nagyon-nagyon pontosan kell odarakni ahova, ugyanis semmi hely nincsen ebben a házban. Tehát épp, hogy elférnek a shoulder gombok is a kábelek mellett, de ezt majd nagyon minimálisan lehet látni. Próbáltam úgy csinálni a felvételt, hogy nézhető legyen, de hát sokszor ugye a kezemet lehet csak látni. Nagyon-nagyon pontosan kell visszarakni, másképpen nem lesz hely. Tehát nem... Sokat szenvedtem azzal, hogy visszategyem a hátulját magának a háznak, ugyanis egy csomószor csípte a kábelt. Tehát valamelyik antenna kábelt, és elég sokat kellett vele játszani, hogy a helyére kerüljön minden. De hát csak sikerült. És még mindig szórakoztatóbb és kikapcsolóbb volt, mint egy Mac alaplapon zárlatot vadászni. Öcsém. És lassan ott tartok, hogy tényleg kell egy elektromikroszkóp. Sokkal egyszerűbb lenne ezeket a műtyüröket látni. És most szépen visszarakjuk azt az alkatrészt, ami miatt ugye szét kellett szednünk az egészet. Ő tartja magát a zsanért, ő maga a zsanér. Aztán felvettem az egész hangot, az egész videót, úgyhogy zsanérnak hívom, és közben rohadtul nem annak hívják. Nem baj, most ez lesz a neve. A shoulder gombok. Itt beraktam a helyére mindkettőt, és már csak a rugót kell visszafeszíteni. Az sem mindegy, hogy melyik rugót melyik oldalra rakod amúgy. És az sem mindegy, hogy fölülre rakod a rugót, vagy középre, vagy alulra. Egy picikét rosszul érsz hozzá, és leröpülnek, úgyhogy itt már szerintem 6-ra raktam őket vissza, mire úgy rá tudtam tenni
a háznak a hátulját, hogy ne ugorjanak le azonnal, és persze ne csípjek kábelt is közben, tehát hogy tényleg a helyére menjen. Azért itt pár alkalom volt, de végre sikerült, és végre a helyén van minden, úgyhogy már csak fel kell... Ja, és persze ügyelj arra, hogy a hangerő gomb és a bekapcsoló gomb jó pozícióban vannak az alaplapon lévő csatlakozókkal, kapcsolókkal, másképpen nem tud rárakni a házat. Ezt is megszívtam egyszer-kétszer. De végre összerakhatjuk magát a konzolt. De megérte. Legalábbis szerintem. Elég régóta szerettem volna egy DS-t. Leginkább Game Boy Advance játékok miatt, nem is DS játékok miatt. És úgy gondoltam, hogy inkább egy DS Lite, ami ne adj Isten, a DS játékkal szeretnék játszani. Mindkettőt viszi, és nem kerül egy vagyomba, és még használható is nagyjából. Úgyhogy ezért elég régóta szerettem volna egy DS Lite-ot. Nem is kellett amúgy töltenem, mert fel volt töltve az akkumulátor. És itt már lehet látni, milyen szép a kijelző. Laikusként azt hinném, hogy csak egy valami mod van rajta, vagy nem tudom, amitől ilyen a háttér, de ez konkrétan el van színeződve ettől a lögytől. De nem befolyásolja, működik az érintő kijelző is. Most először DS játékkal teszteltem, hogy működik-e rendesen. Kicsit foltos. Nem para. Ezt a konzolhoz kaptam, hiszem harmadik része Star Warsnak. Szépen működik. Aztán megnézzük Game Boy Advance játékkal. Pedig egy nagy favoritom. Final Fantasy Tactics Advance. Köszönöm, hogy ma is velem tartottatok, amíg összefrankensteineltem két Nintendo DS Lite-ot, és továbbá köszönöm, hogy 2 nappal ezelőtt lett 1 éves a csatorna, és hogy még mindig itt vagytok velem, de erre majd a következő részben kitérünk. Addig is próbálok készülni valamivel nektek. Remélhetőleg találkozunk a következőben is. Sziasztok!